Az kiszánkolja, elviszem a téret egyet. Hi guys, a mai vlogban szánkózó vlog lesz. Az egy kicsit hagyjátok a szánkokat. Tudod, egy kicsi lépcső, mondjuk úgyse nem érzed meg. Indultunk felfele az erdőre. Értünk az erdőre. Na, Pringles víz mindenben van készítve. Vagy szemszem. Vagy. Lebasszodott a szánkó. Fasz. Jöttem egy mellette lévő spotra. Háj, ne lökj! Jó. Vaj, na, gyere. Hárman! Gyere, 3 egyszerre, 3, 2, 1. Jó, elindult. Még. Ja! De dőljetek, bazd! Tovább! Az kiszánkolja, elviszem a téret egyet. Ketten! Akarok egyet egyedül, bazd meg. Gyere! Minden, gyere. Menjünk előre, jó? Gyere. Irányba. Jaj! Te dőljél amerre mondom, dőlj amerre mondom. Nem dőlészek-e? De dőlések. Nem igaz. Jaj! Jaj, basszom meg az ajádat! Ajaj! Basszom meg! Gyere! Ezt szerettem. Gyere még együtt, a kettő nagyon gyors. Apró, nyomjál meg minket! Basszom meg! Oh! Oh! Oj, bazd, elkapott a faszom, hány inger! Jaj! Álljunk meg! Le, hogy hívják el, ahol ezzi bocokat nem megyek. Nem szakok le. Vaj! Szoktam egyet. Vaj! Így mindig úgy beszélem magát. Vaj! Nem, szóval előbb baszkodni. Jaj! Ó, nem baszom. Medve! Ja. Jó, megy a videó. Nézd meg, hogy megy el. A piros! Felültél, akkor van helyed? Most. Nehogy leessél! Előbb nagyon, de nem menjünk le a hegyen. Nem, de tartsál! Tartasz? Megy a vlog? Megy. Gyere a porba! Ez nem olyan durva. Majd nem tudom most. Jaj! Megértem. Ne menjünk le. Ne menjünk le, mert jó lesz. Ha nem megy jó. Nem megy a por. Gyertek még, menjünk! Kicsit előbbre jutott. Jó, mehetünk. Jaj, ne! Geci. Basszám, elkapta egy fotót. Hájszom vága a geci. Ez csúszik, mint a kurva élet, mint az anyádból vazerin, geci. Gyerke, nézzek, hogy megyek!
Bassza a szalonnádat! Gergő! Szalonna power! Bazd meg, de nekem jössz! Adj egy kicsi busztot, adj egy kicsi busztot! Olyan lassan megyek. Én csúszok, mint a lófasz a seggbe. Bazd meg, én olyan sebességen vagyok. Bazd meg, ilyen gyors. Júj, bazd egy driftelek! Van egy szar ötletem. Tök állj neked, gyerek! Hogy jöttem lefelé! Ember élet! Bazd meg! Meg jól! Jó! Álljatok! Jaj! Nein! Menjetek, te jövök! Jaj! Jaj! Te álljatok félre! Aj! Hú! De a por ez nem túl gyors. Majd nem ennyi drift. Ó! Csináljak. A faszli, bazd meg, te kicsi vagy, te neked nem törnek el a csontjaid. Uaj, szombat! Gyert ki az egész a gatyámba! Hát a picsát! Igen, piros. Jó. Jó! Jaj, ne menj! Jól vagy! Jaj, lépj valami! Jaj! Jaj! Gyerge! Jaj!